Mai program, hogy Suzuki tesztnapra megyek, és egész hosszút fogunk motorozni, nagyjából így egész nap, és kicsit tanástalan vagyok, hogy mit vegyek fel. Előbb még 10 fok volt itt nálunk, és úgy nézett ki, hogy mindjárt esik az eső. Most viszont kisütött a nap, és egyébként a radar nem mutat felhőt. Esőruhát nem tudok vinni, mert összesen egy kis hátizsák fér be a motoromba. Hát ugye a CL-en nincsen csomagolási lehetőség, és a tesztmotoron is valószínűleg nem lesz. Úgyhogy az esőruhát azt itthon hagyom, úgyhogy megkockáztatom, hogy ebben a nyári jackiben megyek, amiben ugyan van egy mellénybélés, és alávettem egy pulóvert, meg beraktam még egy vékony pulóvert, remélem nem fagyok meg. És lehet, hogy meg fogok sülni, olyan meleg lesz egész nap. Meglátjuk. Úgyhogy go Budaörs! Szépen lassan mi úgy érezzük, hogy kezdenek magukat válni a modellek. Kicsit több idő kell a bevezetéshez, mint amit reméltünk, meg szerettünk volna, így már jobb lesz, mint tavaly. Na, ennyit a statisztikára. Na, kicsit megkésve, de ide értem, és az időjárás is egész jó lett. Már meghallgattunk egy fejtágítást az új modellekről, és most itt sorakoznak a tesztmotorok, amikkel menni fogunk. 3 motort is tesztelhetünk, egész napos program lesz, most olyan 10:30 van. Elindulunk, és kb. 4:30-re érünk vissza, és az alatt a 3 új modellt fogjuk kipróbálni. A 3 új modell a V-Strom 800, a GSX 8S-sel dia fog jönni, mert ő alacsony, és erről ér le a lába. Ezen kívül a GSX 8R a tesztelendő motorok között, és az idei harmadik újdonság a GSX S1000GX, ami egy hamisítatlan sporttúra motor, 1000-es blokkal és 152 lóerővel. Én elsőként a V-Strom 800-at kaptam, aminek nagyon örültem, mert egyszer jó sok évvel ezelőtt már teszteltem az 1000-es változatot, és úgy emlékeztem, hogy nagyon kényelmes volt nekem. És amúgy is mostanában kezdek megbarátkozni a túra endurókkal, úgyhogy nagyon örültem neki, hogy nem valami hasonló sportmotoron kell motoroznom, mert attól viszont nagyon féltem. A túra úgy indult, hogy Budaörsről a Suzuki szalomból indultunk el, nem emlékszem már pontosan, de talán 8 újságíró volt, és ahogy mondtam, a 3 új modellt teszteltük, és meg voltak adva fotópontok, illetve olyan pontok, ahol cseréltünk motorokat, és így aztán minden újságíróról készültek fényképek mind a 3 modellel menet közben, illetve álló helyzetben is lefotózhattuk a motorokat. Már rögtön a túra elején történt egy kis baleset, ugyanis az egyik társunk egy teljesen érthetetlen módon beesett az árokba. Kiegyenesítette a kanyart, ami igazából nem is volt kanyar, ezt senki nem értette, hogy hogy történhetett, és igazából ő se tudott rá magyarázatot mondani, azt mondta, hogy talán túl új volt a gumi, és megcsúszott, de szerencsére mindenki jól van, a motorról letört a tükör, illetve a szerencsére védőruhában volt, és ez megvédte őt, bár azért elég csúnyán elszakadt a ruhája, úgyhogy az valószínűleg cserés lesz, de azt mondta, hogy jól van, és így aztán ment tovább a túra. Gyönyörű helyeken mentünk, először Etyek felé, azután Zsámbé, jártunk a Bajna-héreg szerpentinen, és ezután Esztergomban átmentünk a Mária Valéria hídon, és ezután Szlovákián keresztül jutottunk el Nagybörzsönybe, ahol egy étteremben megebédeltünk, és innen már hazafele vettük az irányt. Az idő egy kicsit elhúzódott, hiszen a fotózások is időbe teltek, amíg mindenki ment 2-3 kört a fotós el, hogy mindenkiről legyenek jó képek, mind a 3 motorral. Másodszorra én a GSX 8R-et kaptam, azt annyira nem kedveltem meg, nekem ez rövid ez a motor, és kicsi, kényelmetlen az üléspozíció, a törzsemnek a súlya a kezemre nehezedik. Nagyon örültem, amikor végre lecserélhettem a sokbetű sokszám GX-re, ami viszont egy kicsit nagy. De nekem a legkényelmesebb az a V-Strom volt a 3 motor között, illetve ugye a GX-en is hiába raktam fel a kamerát, annak meg olyan magas a plexie, hogy sajnos az előre néző felvételek azok nem lettek túl jók. De nagyon jót motoroztunk, szerencsénk volt, mert gyönyörű időnk volt egész nap, és kellemesen elfáradva értünk vissza a Suzuki bázisára.
Este fél hét van, most értünk vissza a Suzuki-ba a tesztmotorokkal. Jó nagy kört mentünk, átmentünk Szlovákiába, mentünk az Ipolyon, a Dunán, 3 motort is teszteltem, és hamarosan elhozhatjuk majd a tesztmotorokat hosszabb időre is. Hogyha szeretnél még ilyen videókat nézni, akkor iratkozz fel a csatornánkra. Ha tetszett ez a videó, akkor pedig lájkold. Sziasztok!